búcsúznak a nagyon polgármester. Miért hagynak itt minket, meg ezt a szép kertet? Kinőtték az óvodát, unják a meséket. Miért szólnak itt sok búcsúzó énekes vers? Iskolába mennek, betűket tanulni, hogy tudománytal fognak otthon. És majd eljönnek látogatni minket, ők olvasnak nekünk szép meséket. Várjunk hát neki szerencsés tanulját, most pedig vidám búcsúzás, hallgatást. Most, hogy ilyen nagy lettem, vár az iskola, elbúcsúzom tőletek, viszlát óvoda. Szép emlékek, nagy élmények, nem szállnak tovább soha, visszajövök, elmesélem, milyen az az iskola. Édesanyám megfogta a kezemet,
a középsősök is szeretnének tőletek elbúcsúzni, és nagyon szép mondavalót szeretnének elmondani a számotokra. Lehet szegény, aki gazdag, lehet gazdag a szegény, csak az a fontos, milyen kicsi, bent a szíved rejtekén. Ha megtanulsz mosolyogni, észreveszed, ami szép, rádöbbed majd, amit te adsz, mások azt nyújtják felé. Gyűjts magadnak igaz öngyöl, rakj el minden szép mesét, ne add, hogy a kedved roncsa, buta bántó rossz beszél. Thank you.